Hiányzott már a palota, igaz? Nagyon is. Jó lesz végre megint látni az uralkodót, és persze a szüleimet. Tisztulj! A méltóságos Murat herceg érkezik! Anyám? Gyermekem. Muradom. Isten hozott. Rettegtem, hogy valami bajod esett. De hát miért? Megírtam jó előre, hogy késve érkezem. Az utak járhatatlanok. Ismerhetnéd már anyánkat. Mindenért aggódik. Eszmehán, drága testvérem. Sahon, Geverhánom. Öröm benneteket újra együtt látni. Isten hozott a fővárosban, köszöntelek. Szépséged ma is elvarázsol. Felnőttél, férfivá lettél, hát te is. Allah óvjon téged egészségben. Elégedett vagy az ajándékommal? Boldoggá tettél vele, szultánám. Ez a gyönyörű kaftán örök ragyogásodra emlékeztet. Mindig büszkén viselem. Kedves tőled. Hanem a másik ajándékra gondolok, aki reményeim szerint a szívedet nyerte meg. Szultánám, hercegen, miféle ajándékról van szó? Ő itt Szafie. Boldogságomnak fénye. Kiért nem tudok elég hálás lenni neked? S hogy még teljesebb legyen az ünnep, Szafie gyermeket vár. Reméljük, az új esztendőt már hercegünkkel köszöntjük. Csodás, kívánom nektek, és mellé még nagyon sok örömet közös életetek útján. Átkozni fognak téged, és századok múlva és iszákos árulóként emlegetnek majd! Murad herceg megérkezett, egy olyan ágyassal, aki már várandós. És most derült ki az is, hogy Mihrimah szultána szánta neki. Mikor akartál erről szólni? Szelim? Hercegem, megbeszéltük. A palotában borhoz nem nyúlsz. Hozzá ne nyúlj. Mihrimah miatt? Miatta, ugye? Képzelem megint, miket vágott a fejedhez. Bosszúra vágyik, megmondtam. De nem szabad vele foglalkoznod, Szelim, a jövőre gondolj. Hidd el, szem előtt tartom. Csak a múltammal nehéz. Ti nem meritek kimondani. De igenis testvérgyilkos vagyok. És ha a nővéremet ezért fűti a bosszú, teljes joggal élhet vele.